mesélek, ha van kinek. A nap és a hold története. Történt egyszer régen, hogy egy förtelmes nagy sárkány és egy irgalmatlan gonosz óriás orvul rátört, láncra verte, foglyul ejtette előbb a napot, aztán a holdat is. Sötétség borult a földre. Nem érett a kalász, nem nyílt virág, nem énekeltek még a madarak sem. Éhínség volt és szenvedés. A két égitest rabló pedig egyre csak vitatkozott, pörlekedett. Nem tudták eldönteni ugyanis, hogy a nap vagy a hold ére többet, és hogy melyik kié legyen. Addig húzakodtak, még nem csúnyán összevesztek és egymásnak estek. Én vagyok a nagy sárkány, ki sok óriást ölt meg. Én meg a nagy óriás, ki megfőz most pörköltnek. Orrom, torkom, tüzet után, szörnyű lesz a véged. Én meg a saját tüzeden főzlek meg majd téged. Birokra keltek, őrre mentek, gyúrták, csépelték, aprították egymást végkimerülésig. Mindeközben egy tucat kis büdös ördögfatya éppen arra ólálkodott. Egyszer csak egy barlangban rábukkantak a raboskodó, leláncolt napra és holdra. Nem akartak hinni a gúvat csipás szemüknek, még a bűzhött lélegzetük is elakadt a csodálkozástól. Aztán örömükben majd kiugrottak abból az untormányos bőrükből. Ilyen csodálatos zsákmányról álmodni sem mertek volna. Nosza kapták és vitték szegényeket nem is messzire, épp csak mindjárt ide a kényköves pokolba. Ám ők sem tudtak megegyezni, hogy hogyan osztozzanak a nem várt zsákmányon. Körülülték hát a nagy asztalt, és elővették a kártyát, amiről tudjuk jól, hogy az ördög bibliája. Döntsön a szerencse. A kártyát jól megkeverjük. Aki csal, jól meg kell verjük. De kinyeri holdunk, napunk, mikor mindannyian csalunk. És elkezdték verni a blattot, aztán előbb-utóbb egymást, hiszen persze, hogy mindegyik csalt, ez náluk már csak így szokás. Szegény nap és szegény hold sínylődhetett tovább megráncolva pokoli rabságba. Élt akkoriban két ember, akikben igen nagy erő lakozott. Ők voltak a földkerekség legbátrabbjai, legerősebbjei, és nem rettentek meg semmitől. El is indultak a nap és a hold kiszabadítására. Tudták az utat is, mentek, vándoroltak. Útközben óriások támadtak rájuk, csak úgy döngött a föld a lábuk alatt. Ordításuk olyan volt, mint a mennydörgés, de a két ember erővel, ügyességgel mindet legyőzte. Aztán meg jöttek a félelmetes sárkányok. Csapkodtak hatalmas szárnyaikkal, mintha szélvész támadt volna. Förtelmes pofájukból okátták a tüzet, de a két rettenthetetlen emberen semmi sem fogott ki. Elbántak a sárkányokkal is. Így jutottak el a kémbűzös pokolba. A nyápic kis ördögfatyak rémülten haigálták el a vasvilláikat, s megtapasztalhatták, milyen az, ha valaki megfő a saját levében. A két világhőse kiszabadította a napot és a holdat. Az egyik ember azt mondta: te komám, én fogom vinni a napot. Jól van, komám, mondta a másik, én pedig viszem a holdat. El is indultak hazafelé. Ahogy jöttek, jövögéltek, útközben olyan tüzesre fölízott a nap, hogy aki hozta, azt az ember teljesen sötétre égette. Azért barna bőrűek a cigányok, mert az ő leszármazottai. Annak meg, aki a holdat hozta a hóna alatt, minden nemzetsége fehér lett.
őtőle erednek a fehér emberek. Az égites szabadítók hónuk alatt a fényességekkel hazaérkeztek. De a cigányember ott tartotta a házában a napot, a másik meg a magáéban a holdat, hogy csak nekik világítsanak. És akkor sírni kezdtek az emberek, és sírni kezdett velük az ég is, könnyeivel elárasztotta az egész földet. Az a könnyhullás volt az első igazi eső a világon, amikor az ég megsiratta a napot és a holdat. Ezt látván a fehér ember azt mondta a holdnak: nem bánom, fölengedlek, hiszen nem lehetsz csak az enyém. Hasonlóképpen cselekedett a másik is. A nap és a hold végre valahára hazatérhetett. Azóta is egymást váltva fényeskednek az égen minden áldott nap. És ez így lesz, míg a világ világ. Dúj,